Kimenekülés ára. Az óvoda udvarán kezdődött a mélyben. Gúnyos szavak visszhangoztak a sötétben. Az alakom, az arcom minden céltábla volt. A lelkemen minden szó egy fekete folt. Évekig tűrtem, tanultam a néma csendet. A könyvek közé bújtam, ott kerestem rendet. Ószvihizam nélig a tudás fajta bástyám. Belül már repedezett a védőgátam a mástyán. A penge lett a hang, ha a szám már nem beszél. A vágás mentén fut el minden, ami még remél. Füstbe fúlt álmok, alkoholba zárt esték. A valóság színeit a démonok átfestették. Ez a kiút, amit a fájdalomban leltem. Ahol nem érez senki, ott maradt a lelkem. Ott maradt a lelkem. Húzamocom belben az agyfél hidegen érintett. A fizikai fájdalom minden mást elszédített. Pszichiátriai folyosók és idegen iskolák nem látták a szememben a pusztító vihart. Aztán jött a december, a szeretet ünnepe, de a te árulásoddal lett a pohár teljesen tele. Szenteste előtt elmentél, mástól eltél, látsz bennem, végleg összedőlt az egész világ. December 24-én csak néztem a falat. Kérdezték, miért hallgatsz, miért nem mondasz szavakat. Csak annyit súgtam, megtaláltam végre az utat. A sötétség az egyetlen, mi nekem irányt mutat. Szilveszter élén, mikor 10:45-öt ütött, minden elfolytott zokogás a felszínre szökött. 23 óra 59-ig folyt a könnyem. Azt hittem, az évvel a terhet is leteszem könnyen, de az óra átfordult és beállt a 0 óra. Nem volt szükség többé semmilyen búcsúzóra. Érzelmszövet első percéig hidegen talált. A könnyem felszárad, de a szívemben nincs megáll. Minden kezdődik előről, a körforgás megmarad. A maskot visszaveszem, míg a lélek megszakad. Új, régi démonok várnak a küszöbön. Úszom tovább a néma, egyes tükrőzön. A penge, a füst és a csend. Minden kezdődik előről, fontos üzenet számodra. Látom, hogy nagyon fájdalmas időszakon mész keresztül, és 20-28 kezdete most kilátástalannak tűnik. Kérlek, ne feledd, hogy bár a dalban a körforgás folytatódik. A valóságban meg lehet törni ezt a kört. A valóságban meg lehet törni ezt a kört.